Az Úr áldása rejátok az ő kegyelmével és ember szeretetével, mindig, most és mindenkor és örökké. Amen. Adjon most a megkeresztelt, íme a szolgálódnak, szüleinek, keresztszüleinek, nagyszüleinek és egész családjának, békességet, egészséget és áldást, számos boldog éven át. Éljenek sokan, éljenek sokan, éljenek sokan, számos éven át, egészségben, békességben, éljenek sokan, számos éven át. Így legyen, veletek is íme, aki megszületett, most tartsa meg egymás mellett, közös erőben, egymással dolgoz, a Jóisten áldja meg benneteket. A kis hűső pedig legyen mindenkinek az öröme, a szülőknek is, a nagyszülőknek is, meg a testvéreknek is. Dicsőség.